kifele kamerázza engem, mert ebből még a sztár. Le kell nyomni, már vesz is. Ez már veszi? Ez, amikor a törvénykező volt előttem, akkor nem mondta. De azért adott inni. Azért adott inni? Olyan pálinka, hogy törvénykezésre is tudod. Az biztos. Kapott is utána, nehogy jobban lecsúszson. Nem. Abban elmondom, hogy... Gyere! Ez veszi a hangot is? Tessék? Ez felveszi a hangot is? Vagy néma filmet kész? Hát biztos felveszi. Tényleg? Úgyhogy megpróbálom kultúrátlan beszélni. Jó. Most csak a izét. Gyere ezzel, jó? Jaj. Itt mellettünk. Ezt a szép embert vegyél. Oda. Őt is mindjárt. Nem. Azt igen, csak... Az, fogjad. Oké. Másik helyre. Azaz, jó. Fordítsd le. Arra. Jó. Foxi. Na most érünk hozzá. Még egy másik ott, hogy a... Tessék? Mit mondtál? Nekem Így mondtál készül a ilyet? pornófilm, érted? Mi a fasz videózol? Ezt most felvettük. Hangos is volt? Hát nem tudom, gondolom nem néma film készül. Úgyhogy Laci báz. Ki kérdezi? Közelik hátulról. Igen. Mozduljak, Laci? Már én a lágy nyúlok. Köszönöm szépen. Akarnám meg akkor. Jó, ennyi volt. Tessék? Hopp, felvettem egy kis semmit. Valaki mondjon már valamit, ez tényleg néma film lesz. Én már mondtam, Marita. Mindig én mondom. Tegyük ezt neked a fejerbe, és akkor jobb lesz. Mondanák olyanokat, de így nem. Az lenne az igazán ötlető film. Bruce Willisnek van a filmben, tudod, mikor egyenki Chicagóban letörőtt. Menjünk a lapától. Mindjárt hiszem, oda is. Mindenki, aki mozgó embereket és aki beszél. Melinda beszél is. Remélem ez nem fog. Akkor utána ugye Bruce Willis akarta, hogy azt mondta neki, hogy kapja be azt, hogy ezt most kiváltott. Na, kimegyek valahogy. Azt akarom. Mondtam, hogy addigra másszanak fel. Kinek falaznak? Attilának. Kivéd, vagy mafiózó. Elbújtad a sarokba. Olyan mafiózónak kell is falazzanak. Ezt nekik, hogy a lopotó, amit adják elő, ne falazzanak.